Például az is érdekes, hogy ugye tudjátok, hogy Európába azért nem jönnek bizonyos márkák, meg bizonyos automárkák, mert hogy itt Euró 60. Máshol nincsenek ilyenek. Tehát ami azt jelenti, hogy vannak olyan autók, amelyik, olyan autógyárak, amelyek nem akarnak megfelelni ennek a Euró 6 követelményeknek, és ezért inkább nem jönnek Európába. Tehát ugye ez a világ nagy részén nincs ilyen elvárás, hogy Euró 6. Ez nem véletlenül Eurónak nevezik, mert Euró 6. Tehát itt Európában szivatják ezzel az autógyártókat és a lakosságot igazából. Főleg most ez egy érdekes dolog, mert ha megnézed, tehát innentől kezdve ugye nem olyan régtől beindult a fűtési szezon, bár most úgy viszonylag jó idő van, de hát lesznek itt még hidegek, és az emberek egy jó része mindennel fog fűteni ám. Mindennel. A műanyag is jól ég, mert kőolajból van. Egyik úgy mondom. Érted? És hát jó, a gumit föl kell szeletelni, de a műanyagot azt annyira nem kell. És kiválóan fog égni a műanyag, érted? Mondom, mert kőolajból van, úgyhogy az jól ég. És most gondoljátok végig, itt lesz olyan környezetszennyezés, mostanában ugye ritkán fordult elő, hogy lehetett érezni télen fűszagot, de hogy az idén már, idéntől lesz fűszag, az hód biztos. Tehát ugye lehetett látni, hogy régen mennyi idő alatt feketedtek be a piros cserepek, gyakorlatilag egy pár év alatt. Ugye mostanában ez sokkal lassabban történt meg ez, hogy a piros cserepek besötétedjenek, majd most megint ez lesz, érted? Mert hogy sok koszt, tehát hogy kormot, meg egyéb mindenféle nyavaját fognak a fűtéssel beengedni a levegőbe, az biztos, és akkor itt szórakoznak az autókkal. Nem érdekes? Tehát például a Lada is kiment, ugye Európából, tehát Nyugat-Európából, az EU-ból, mert nem akar megfelelni az Euró 6-nak. Az Euró 5-nek még ugye megfelelt a Lada, de az Euró 6-tal már azt mondta, hogy akkor inkább kivonulok Nyugat-Európába. Tehát ezért ugye, ahol kötelező az Euró 6, ott nincsen Lada. Nincsen, de máshol a világon simán tud Lada lenni. Mert nincs ilyen szivatás, mint amivel az európaiakat szivatják. Csak azért, hogy világosan lássuk, hogy nem csak azzal szivatják az európaiakat, amiről ugye az emberek úgy gondolják, hogy szivatják, hanem itt más dolgokkal is. És akkor amelyik autógyártó meg akar felelni az Euró 6-nak, az ugye behozza Európába az autóit, a többinek meg nem kell. Tehát az ugye egy újabb technológia, hogy mondjuk ilyen Euró 6-os feltételeknek kell megfelelni, és ugye tovább léptek az Euró 5-ön, de hát máshol nincsenek ilyen feltételek, hogy kötelező ezt berakni, és akkor csodálkoznak, hogy például ezen a környéken, itt Európában meg ugrásszerűen megnövekedett az allergiások száma. Tehát én most azokra az allergiásokra gondolok, nem az ételallergia, hanem a levegő allergia, tehát a pollen allergia. Jó, tehát mert ugye vannak a dízelautók, és ugye a dízelautóknál nem volt ilyen részecskeszűrő, meg ilyen hülyeségek. Ez szó szerint hülyeség, igen, és akkor ezáltal mit csinált a dízelautó? Az kipufogta a kormot, de mivel nagy koromszemcséket pufogott ki, ezáltal a korom rögtön mit csinált? Leszállt, mert nehéz a fajsúlya a levegőhöz képest, és rögtön leszállt. Most ezekkel a szűrőkkel úgy oldották meg, hogy ilyen mikronnyi részecskéket pufognak ki ugye a dízelautók, ami
ami körülbelül a faj súlya az megegyezik majdnem a levegőjével, és akkor az azt jelenti, hogy lebeg. És azt csinálja, hogy a pollenek mindig is voltak, de nem voltak az emberek allergiások a pollenre. És ugye azért allergiások most, mert ez a lebegő korom, ez felbontja a pollennek a burkát. Tehát hogyha úgy lélegezné be az ember, hogy ez a burok nincs felbontva, akkor semmi gond nincs, akkor simán működik az ember, de hogy fölbontja, ezáltal hozza létre az allergiás tüneteket. És addig, míg a dízelautók pufoghattak, addig nagy koromrészecskéket, addig nem volt probléma. És azóta, mióta ilyen mikronnyi részecské, tehát ez az Euro 3-tól indult ez az egész, és onnantól ugye egyre inkább Euro 4, Euro 5, Euro 6 egyre kisebb részecskéket pufog ki a dízelautó, és annál könnyebb ugye az a részecske, és annál inkább lebeg, és ugye növényekkel találkozva fölbontja a burkot, és kész az allergiás tünet. Az érzékenyebb emberek allergiás tüneteket érnek el ettől a dologtól. Ennek tudományosan utána nézhetsz egyébként simán, tehát ez tudományosan meg van alapozva, hogy ez így van, de itt Európában erre, bocs, hogy így mondom, csesznek, érted? Tehát ami azt jelenti, hogy hadd betegedjenek az emberek, legalább venniük kell, így gondolják, legalább venniük kell allergiaellenes gyógyszereket, érted? És akkor a gyógyszeriparnak az még jobb. Tehát ha azt gondolod, hogy csak azzal szivatják az európai embereket, amit a médiában hallott, hogy vannak ugye ezek a szankciók az oroszok felé, és nem kapunk ezáltal ugye energiákat, meg alapanyagokat, hát nem csak ez a probléma, hanem itt az európaiakat ilyen dolgokkal is szivatják. És akkor ugye van egy másik dolog is, nem teljesen ehhez kapcsolódva, ugye tudjuk, hogy vannak olyan áramforrások, ami kevésbé légszennyező, ugye vannak olyan áramforrások, nem tudom, tudod-e, hogy egy családnak az áramforrását, erről már ezelőtt 25 éve hallottam, egy családnak az áramforrást egy ilyen hordónyi olyan önjáró szerkezettel meg lehet oldani az áramellátását, úgyhogy nyilván akkor avval fűtene is a család, hogy gyakorlatilag el van indítva ez a motor, és akkor örökké jár. Ez egy perpétum mobile gyakorlatilag, és addig áramot termel, azért jár örökké, mert nincsenek benne csúszóalkatrészek. És gyakorlatilag ez már fel van fedezve, vagy 25-30 éve, érted, hogy minden családnál el lenne rakva egy ilyen készülék, és onnantól kezdve az áram és a fűtés ellátása meg lenne, ha elektromosan akarna fűteni, ingyen. Mikor ezt a, ez egy ilyen készülék, ilyen 1-2 millió volt annak idején, érted? Tehát ami azt jelenti, hogy ha most egy napelemes rendszert valaki telepítene, egy napelemes rendszer megtérülése, ha nincs állami támogatás, már pedig a gyerekek, kisgyerekek kellettek, hogy legyenek állami támogatásokra, akkor körülbelül 10 év mire megtérül. 10 év. Tehát ami azt jelenti, hogy 10 év múlva meg már szépen az egész ugye tönkre megy, érted? Tehát ami azt jelenti, onnan tudom, hogy ugye mi
85-től elektromos fűtéssel fűtünk. És ugye mindig megtaláltak, és mindig utána jártam, már onnantól, hogy lehet napelemet telepíteni, mindig utána jártam, hogy mennyi idő alatt térülne meg. És most próbálják az embereket átállítani mindenféle másfajta fűtésre a gázról, de arról nem szólnak egy szót se, hogy a leggazdaságosabb megoldás nem a fűtéskorszerűsítés vagy egy fűtés átállás, hanem a hőszigetelés, azon belül a belső hőszigetelés, nem a külső, mert a külső hőszigetelés esetén a falat föl kell fűteni, a belső hőszigetelés esetén csak a levegőt kell fölfűteni. Világos ez? Ami azt jelenti, hogy egy belső hőszigetelés megtérül kb. Ha te csinálod, akkor 2-3 hónap alatt. Ha nem te csinálod, mert a belsőt meg tudod csinálni te is. Ha nem te csinálod, és még a festeted is, vagy tapétáztatod is ugye a belső hőszigetelésedet, akkor mondjuk egy szezon alatt megtérül, tehát fél év alatt. Érted? Semmi nem térül meg, semmilyen átállás nem térül meg egy szezon alatt. Ha te fűtéskorszerűsítesz, kiszámoltam, az is 6-7 év mire megtérül egy fűtéskorszerűsítés. Bármilyen legyen az. Most átállnak fára, erre, arra, ilyen olyan tüzelésre, gázról, az megint jó idő mire megtérül. Oké? Tehát a legjobb, tehát van példa, nálunk például belső hőszigetelés van, de van példa olyan, hogy külső hőszigetelés és belső hőszigetelés egyházon belül. Oké? És ott, ahol belső hőszigetelés van, ugyanolyan fűtés mellett 2-3 fokkal melegebb van. Oké? Mert a falak, tehát a hungarocelt megfogod, kiviszed mínusz 20 fokba a hungarocelt, ráteszed a meleg kezedet, és nem hideg a hungarocelt. A mínusz 20-ban sem. Világos ez? Tehát bármikor megfogsz egy bármilyen hőmérsékleten egy hungarocelt, az bizony, nikecel úgy is lehetne mondani, az bizony nem hideg. És ezt már gyerekkorunkban tudtuk, amikor új palotát építették. Mert új palotánál építésénél sok hungarocelt használtak föl, azt ott játszottunk a hungarocellel. Szóval a lényeg az, hogy az embereket nem arról tájékoztatják, hogy nekik valami jó legyen. Meg úgy csinálják, itt Európában legalábbis ez így van. Nem úgy működnek, hogy az embereknek itt Európában jó legyen. Hanem ugye ha megnézitek, földrajzilag a legbiztonságosabb kontinens, vajon melyik? Európa. Tehát földrajzilag az összes közül a legbiztonságosabb kontinens az Európa. Itt nincsenek tájfunok, meg tornádók, meg ilyenek. Ha egy forgószelet kineveznek tornádónak, egy orkánt. Most már orkánt azt ki szokták nevezni, tudod, az orkán ugyanúgy pörög, mint a tornádó. Csak a sebessége az közel nem akkora, mint egy tornádónak. És így simán, ugye orkánok Magyarországon mindenütt voltak, vagy mindig voltak, akarom mondani, nem mindenütt, hanem mindig voltak. Most már az nem orkán, az tornádó. Hát, hogy jobban ijeszgessék az embereket. Tehát ugye tornádó az ugye Amerikában van, a másik az meg Ázsiában, mit tudom én, hogy hívják a másikat. Hurikán, igen. Vagy a hurikán, vagy mit tudom én, mindegy. Szóval a lényeg az, hogy melyik hol van, tök mindegy, forgószél, az is csak nagyon pörög. Szóval gondold végig, hogy itt nincsenek ilyenek. Nincs monszun, ritkán van hatalmas vízesés, ritkán van hatalmas hómennyiség, ritkán vannak Európában földrengések, máshol szoktak. Tehát ha megnézed, földrajzilag a legbiztonságosabb környék Európa. És mintha úgy tűnne, hogy az európai őslakosságot el akarnák tüntetni Európába.
Szó szerint mit csinál a fehér ember? A fehér ember azt csinálja, hogyha betelepítenek mindenféle népséget, akkor fogja és a fehér ember elköltözik valahova a világ másik részébe. Szó szerint ezt szokta csinálni, ezért vannak a világon rengeteg fehér ember itt-ott-ott, mert valami baj volt, lehetett az háború, vagy gazdasági nehézség, vagy bármi más, akkor a fehér ember mit csinál? Fogja és odébb áll. Miért? Mert alapvetően a fehér embernek az volt a küldetése, hogy ne állapodjon meg egy helyen. Mert a fehér embernek mindig magasabb volt a tudás szintje, mint az egyéb népnek, és azért nem kellett egy helyen megállapodnia, hogy a tudást azt tovább vigye a bolygóra. Oké? És ezáltal a fehér emberben van egy ilyen vándorlási ösztön, mint amit jól látjátok, hogy simán fogják, azt kiköltöznek külföldre, vagy kimennek dolgozni, vagy vissza se jönnek, vagy visszajönnek, az már egy kérdés. Nyilván, hogyha nehézségek vannak az adott országban, akkor vissza se mennek. Szóval ez csak, hogy átlássuk a dolgokat, mintha arra menne ki az egész, hogy az egész történet, hogy a fehér embert azt innen kipaterolják Európából. Érted? Szerte szana szét a világba. És utána mi lesz? Ugye, hogy ha megnézed, mondok példát, hogy lássátok, miért barnultak be a déli népek, európai déli népek? Nem azért. Ha egy fehér ember napon van, akkor vagy leég, vagy ugye télre kifehéredik. Akárhányszor történik ez a fehér ember, akkor is kifehéredik, érted, télre. Na most, és nem nagyon bírja az igazi fehér ember, az nem nagyon bírja a napot. Na most megnézed, akkor miért barnultak be a déli népek? Nagyon egyszerű, mert az egész déli régiót az arabok régen birtokukba tartották. Oké? Tehát az egész déli régió az régen arab terület volt. Ami azt jelenti, hogy mit, és évszázadokon keresztül, mi történik akkor, amikor évszázadokon keresztül keverednek a népek? Hát keverednek, szó szerint. Szó szerint, keverednek. És akkor a fehér összejön a barnával, aztán utána lesz belőlük egy nem olyan barna, egy világosabb barna, érted? Egy világosabb barna, mert ugye a déliek nem olyan barnák, mint mondjuk az arabok. Oké? Okay? Hanem valamivel világosabbak. De nem annyira világosak, mint a többi európai, az közép vagy észak-európaiak. Tehát ami azt jelenti, hogy összekeveredtek. És pont ezt akarja.